Üdvözöllek! Bár a Windowsban tulajdonképpen minden beállítás elérhető, azért elég sok esetben jó néhány menüponton át kell verekednünk magunkat, mire a kívánt helyre jutunk. Azonban van lehetőség arra, hogy minden beállítást egyetlen helyen át tudjunk nézni, vagy ha éppen valamit be kell állítanunk, akkor azt rögtön meg is tehetjük természetesen. Ez a Windowsban valójában nem igazán érhető el, de elérhetővé lehet tenni elég könnyen. Ez úgy működik, hogy most itt vagyunk az asztalon, amint látható, legalábbis én, és most neked is az asztalt kellene látni. Nyomunk egy jobb egér gombot, új, mappa, és ezt el kéne nevezni, méghozzá ilyen módon. Hát igen, ezt most itt nem fogom felolvasni, mert teljesen felesleges, te meg nem fogod úgyse begépelni. Ezt majd mellékelem ez a videóhoz, ennek így kéne kinézni. Tehát van ez a furcsa betű, illetve számsorozat. Ezelőtt van egy pont, amint látható már mennyire, és van egy tetszőleges szöveg gyakorlatilag, ez itt bármi lehet igazából. Nekem beállítás így ékezetek nélkül, bár lehetne ékezettel is, éppen meg is mutathatom. Ez megszokásból lett igazából ilyen, beállítás, vagy beállítások. Utána Enter. Dupla klikkel megnyitjuk, vagy éppen Enterrel, és látható, hogy igen, itt rengetegféle beállítást elérhetünk. És ebben, ami szerintem rendkívül jó, hogy tényleg egy felületen gyakorlatilag minden fontos beállítást, illetve hát talán minden beállítást el is érünk itt. Bár tételesen végig nem néztem, ez tény, de rengeteg beállítás itt megtalálható. Például automatikus lejátszás, alapértelmezett programok, ezek eléggé fontosak, betűkészletek, egér, az egérhez kapcsolódó beállítások, például az egér mutató láthatóbbá tétele, és rengetegféle beállítás van itt, ezeket célszerű végignézni, még hogyha jelenleg úgy gondolod, hogy konkrétan nincs is semmire sem szükséged, mert itt könnyen találhatsz olyanokat, olyan beállításokat, amelyek módosítása kifejezetten hasznos lehet, de például itt van a Windows Update is, meg tényleg elég sokféle dolog, és hát úgy beszédes szövegekkel, amint az látható. Ráadásul itt rá is lehet keresni, mondjuk egér, és akkor rögtön itt van az egérhez kapcsolódó dolgok, itt szépen megjelennek egy listában, egy eléggé átlátható listában. Tehát innen gyakorlatilag bármit el lehet érni, dupla klikkel például ezt kiválasztom, és itt van rögtön. Tehát egyetlen felületről mi gyakorlatilag tényleg mindent elérhetünk. Ezt a mappát, ezt persze létrehozhatjuk úgy is, hogyha előszedjük a file kezelőt, a Windows saját file kezelőjét. Ez a Windows 7 esetén a Start menüből érhető el, és számítógép névre hallgat, Windows 8-ban pedig File kezelő, illetve Windows 10-ben is File kezelő. Windows 10-ben is a Start menüből érhető el, illetve itt is, csak itt jobb egérrel kell ráklikkelni a Windows gombra, és itt van, hogy File kezelő. Már abban az esetben, hogyha a Windows 8 esetén nem pótoltad valamilyen megoldással a Start menüt. Hogyha itt egy mappát létrehozunk, látható, hogy én most közvetlen a C-n hozom létre, új mappa, megadom neki ezt a nevet. Persze ezt egy másik mappába is tehetnénk, például átrakom most a programokba. Beállítás, és itt rögtön megjelenik ez a beállítási lista. A különféle fájlkezelőkben ez nem feltétlenül működik a Windows saját fájlkezelőjén kívül. Tehát a tipikus kétablakos fájlkezelőkre gondolok jelen esetben. Itt viszont biztosan működik, illetve az asztalról indítva szintén működik. Tehát ezt vagy az asztalról kéne használni, vagy pedig a Windows saját file kezelőjéből.